Ugye az ukránok folyamatosan azt próbálják elérni Brüsszelben, hogy Magyarország számára káros, magyar szuverenitást, a magyar energiabiztonságot, és ezáltal az ország biztonságos működését veszélyeztető döntéseket hozzanak. Például azzal, hogy az orosz kőolaj és földgáz vásárlását azonnal tiltsák be, azzal, hogy most a 20. szankciós csomag tárgyalása során az orosz nukleáris-iparral, az orosz olajipari vállalatokkal és az orosz gázipari vállalatokkal szemben azonnal szankciókat fogadjanak el, ami nyilván azt jelenteni, hogy az elfogadástól kezdve másnaptól nem vehetnénk nukleáris fűtőelemet a Paksi atomerőműbe, így annak a működése leállna. Nem folytathatnánk az együttműködést az új Paksi atomerőmű építése kapcsán, tehát az építkezés leállna. Nem vehetnénk orosz földgázt, és nem vehetnénk orosz kőolajat gyakorlatilag a döntés meghozatalának másnapjától. Aki Magyarországi biztonságos működését, Magyarország energiabiztonságát, Magyarország szuverenitását alá akarja ásni, az ellenséges lépéseket tesz velünk szemben. Tehát aki ilyet tesz, az a mi ellenségünk, és Ukrajna jelenleg a mi ellenségünk, mert Ukrajna ellenséges lépéseket tesz Magyarországgal szemben. És ezt mi nem hagyhatjuk, nem is hagyjuk, nem is engedjük. Magyar szempontból ezzel a magyarázattal teljesen logikus, hogy ezt mondja a miniszterelnök. Az ukrán reakciót láttuk, magyar gyűlölet felerősödése. A nemzetközi reakció, vagy európai reakció az mi volt az elmúlt 2 napban? Hát nézd, ugye Európa most egy háborús és szankciós fanatizmustól szenved, tehát égnek a 20. szankciós csomaglázában Brüsszelben, egyre másra, egyre vadabb javaslatokat tesznek. Most már azt akarják, hogy a Rosatom, a Gazprom és a Lukoil is kerüljön szankciós listára, tehát azok az orosz energiavállalatok, amelyekkel való együttműködés Magyarország számára kritikus fontosságú, mind az energiabiztonságunk, mind a rezsicsökkentés fenntartása érdekében. Tehát ott gyakorlatilag most egy ilyen nagyon durva háborús és szankciós fanatizmus zajlik. Senki nincsen abban a helyzetben, hogy elmondhassa, hogy a világ első számú szuperhatalmának elnökével és a mi térségünket döntően befolyásolni képes nagyhatalmak vezetőivel egyszerre van jó viszonyban. És ugye a miniszterelnököt az amerikai elnök most újra meghívta Washingtonba, ahol a béketanácsnak lesz az alakuló ülése. Számít a miniszterelnök részvételére, aki ott is lesz, mint hogy ott volt Davosban, ott volt korábban Sharm el-Sheikben. Donald Trumpban bízhatunk egyedül a béke tekintetében, és mi, akik az elmúlt 4 évben folyamatosan a béke pártján álltunk, természetesen ott ülünk az asztalnál. Ugye az Európai Unió frusztrációja is ebből jön, hogy van egy háborús konfliktus Európában, és már lassan sokan ülnek az asztal körül, kivéve Európai Unió. De az a helyzet, hogy ezt meg kell érteni, hogy miért van. Mert hogyha az Európai Unió folyamatosan gátolja Donald Trump békeerőfeszítéseit, hogyha az Európai Unió vezetői olyan kijelentéseket tesznek, hogy az Európai Unió nincsen készen a békére, hogyha az Európai Unió folyamatosan aláaknázza a béke felé vezető utat, akkor ezzel kell számolni. Az Európai Unió, Balázs, el kell mondani, eljelentéktelenedett. Láttam most reggel, hogy jön Rubio. Hát sőt, ezen a héten talán. Jó napjaink lesznek, mert holnap jön a kínai külügyminiszter kollega. Wang Yi barátom holnap érkezik, és vele tárgyalunk, majd hétfőn pedig az amerikai külügyminiszter kollega érkezik. Hát ilyen az, amikor el van szigetelve egy ország. Nehéz így. 5 napon belül érkezik a kínai és az amerikai külügyminiszter. Nagyon komoly elszigeteltségben élünk itt, úgyhogy remélem, hogy az ellenzéki médiumok meg fogják írni, hogy hát ez szörnyű. Azért adódik a kérdés, hogy Rubio azért jön, hogy a főnökének előkészítse a látogatását, vagy nem ezért jön? Nem szabad kizárni egyetlen egy verziót se. De azt a következő 61 napban, vagy amíg meg nem valósul a látogatás, nyilván 61-szer meg fogják tőled kérdezni, meg a miniszterelnöktől is, hogy mi a helyzet Trumpal, de akkor nem változott, az a helyzet, hogy meghívása van. Biztosak lehetünk benne, hogy ezt minden nap meg fogják kérdezni. Most találkoznak majd ugye február 19-20-án, jól emlékszem, ugye így van, ez jövő hét. Igen. Washingtonban, és majd, hogyha lesz egy másik időpont is, akkor azt is be fogjuk jelenteni természetesen. Brüsszelben döntés van. Brüsszelben döntöttek arról, hogy háborúba kell menni az oroszokkal szemben.
ezt a két európai atomhatalom le is írta, azzal, hogy vállalták katonák küldését Ukrajnába. Most már nyíltan beszélnek az európai külügyminiszterek arról, hogy az Európai Unió nincs készen a békére, vagy ez azt jelenti, hogy az Európai Unió ellen érdekelt a béketörekvések sikerében. Az Európai Uniónak az az érdeke, hogy a háború folytatódjon. Ez a mondat ezt jelenti. Már nyíltan beszélnek az európai külügyminiszterek egymás között arról, hogy az Egyesült Államok egy kihívást jelent az Európai Unió számára. Nyíltan beszélnek arról, hogy az amerikaiak túl sok engedményt tesznek az oroszoknak, és nyíltan beszélnek arról, hogy az amerikai törekvéseket meg kell gátolni. A békére vonatkozó törekvéseket meg kell gátolni. Tehát Brüsszelben döntés született arról, hogy háborúba kell menni 2030-ig az oroszokkal. És ugye ezért van jelentősége majd a 60 nap múlva, vagy 61 nap múlva sorra kerülő választásnak, mert 2030-ig ez lesz az utolsó magyar parlamenti választás. Minden bizonnyal. És most dönthetjük el azt, hogy mi is megyünk-e a háborúba, vagy mi nem megyünk a háborúba. Mert itt, ahogy eddig nagyon erőteljesen napi rendszerességgel nemet kellett mondanunk Brüsszelnek arra, hogy beletoljanak minket a háborúba, a következő 4 évben is napi rendszerességgel kell majd nemet mondani arra, hogy nehogy belevigyenek minket ebbe a háborúba, amit eldöntöttek, hogy lesz. Igen, az olyan durva, hogy azt a teljesen fals és hazug képet beállítják, amely szerint Ukrajna értünk harcolna, és Ukrajna Európa háborúját vívna. Ez nem igaz. Tehát Európa nem áll háborúban az oroszokkal. Oroszország nem támadta meg az Európai Unió egyetlen egy tagországát sem. Az ukránok az oroszokkal, most az oroszok az ukránokkal állnak háborúban. Tehát van egy orosz-ukrán háború. Ez nekünk semmi közünk nincsen. Tehát úgy beállítani ezt a háborút, mintha az ukránokat mi kértük volna meg, hogy háborúzzanak, és az ukránok értünk háborúzzanak, az hazugság. Ezért aztán nem is tartozunk nekik semmivel. Good, mert van egy itthoni háborúcska.